Here is your car. Here's the key. Have a great trip in Norway. Gyönyörű! Végre újra Norvégiában. A tavaly novemberi skandináv minikörút során annyira megtetszett Oszló és környéke, hogy május végén visszatértünk egy nagyobb túrára. A hatalmas Norvégiában ezúttal a legendás fjordokat fogjuk bejárni, Oszló, Bergen és Ålesund között. Ráadásul egy nagyon jó elektromos autóval, a Volvo Autó Norvégia jóvoltából egy C40-essel, amivel közel 2500 kilométert teszünk meg. És sosem mentem még elektromos autóval ilyen messze. De ez a legjobb hely erre, mert a világon itt a legfejlettebb az elektromos autózás és a töltőhálózat. A hosszú és világos nyári éjszakák miatt még este 11-kor is világos van Oszlóban. A pezsgő, színes és modern várost előző videómban már bemutattam, sőt az itt élő magyar barátaimat is. Bármennyire is vonzott a város, nem időztünk Oszlóban, hanem másnap már el is indultunk a nyugalmas, különleges és lenyűgöző norvég fjordokba. A világ egyik legszebb helyére. Első úti célunk a fjordok szárazföldi kapuja Eidfjord, ami 330 kilométerre van Oszlótól. Hosszú 5 órás út, melynek az első 250 kilométerét végig hatalmas erdők övezik. Dombok és hegyek váltogatják egymást, köztük ezernyi tó, folyó és megannyi patak kanyarog. Gyönyörű és festői útvonal, amin a zöld táj egyszer csak megfagy. Ez Európa legnagyobb fennsíkja, az egész évben hideg Hardangervidda. Átlagosan 1100 méter magasságon fekvő lapos tájat kopár, fátlan lábvidék jellemzi, amelyet számos tó, folyó és patak szakít meg. Mekkora köd van? Nem gondoltam volna, hogy még hógolyózni is fogok. Az alpesi éghajlat számos sarkvidéki állat és növényfaj jelenlétét teszi lehetővé. Többfélét, mint bárhol máshol Európában. Itt található a világ legnagyobb vadonban élő rénszarvas csordái, több mint 8000 példánnyal. Nagyon nehéz velük találkozni, mert rendkívül félénk és óvatos állatok, messze elkerülik az embereket. Érkezésünkkor éppen minden olvadóban volt. Jégtáblákra szakadoztak a tavak, a patakok pedig zubogó, megállíthatatlan folyókká változtak, amiket közel 1800 méteres magas hegyek vettek körül. A téli tájból alig 1 órás út vezet Norvégia legismertebb vízeséséhez. A Vörningsfossen 600 méterrel a tengerszint felett van, 1000 méteres csúcsok veszik körül, és a Bjorejó folyóba zuhan bele. A zuhatag magassága 182 méter, de ez így is csak a 83. legmagasabb az országban. A vízesés könnyen körbejárható. Látványos kilátóteraszokról és a folyón átívelő hídról csodálhatjuk a hatalmas mennyiségű víz lezúdulását. Első élménynek azt gondoltam, ezt nem lehet túlszárnyalni. Éjjel 11-re érkeztünk meg Eidfjordba. Több mint 350 kilométer után 30% maradt az autó aksiában, így töltőt kellett találni. De ez nem nehéz, mert Norvégiában több mint 35 000 nyilvános töltő van. Még ebben a kisfaluban is 60 darab van, és 40 perc alatt fel is töltött.
Eidfjord a 179 km hosszú Hardangerfjord végén található, amely Norvégia második leghosszabb fjordja. Nagyon nyugalmas vidék ez, friss levegővel, kristálytiszta vízzel, ami akár 860 méter mély is lehet. Az öblöt tornyosuló hegyek, buja völgyek és lépcsőzetes vízesések veszik körül. Mindössze 200-an laknak a faluban, jellegzetes fehér faházakban, gondozott kis kertekkel. Nyáron szinte naponta érkeznek a hatalmas óceánjárók, hogy utasaik gyorsan megnézzék a Våningsfossen vízesést. A falutól pár kilométerre található az 513 méter magasan fekvő Cséosen hegyi farm, ami sokáig a világ legnehezebben megközelíthető farmja volt. A drámai fekvése lenyűgöző panorámát nyújt az alatta elterülő fjordra. Órákig elnézné az ember. Ma már nincs lakója a 18. században épült farmnak, csak a turisták látogatják. Eidfjord után a hosszúkás Sorfjordent jártuk körbe, majd a Hardangerfjordot átvágva Bergen volt a célállomás. Erre található Norvégia egyik leghíresebb nevezetessége a Trolltunga, az 1100 méter magasan fekvő nyelv alakú szikla. De az ordidőjárás miatt el kellett engednünk az amúgy 8 órás gyalogtúrát, így tovább haladtunk délre. A fjord mentén fekvő dombok tele voltak virágzó gyümölcsfákkal. A mikroklíma miatt ez Norvégia leghíresebb alma- és cseresznyetermelő vidéke. Meglepően meleg is volt, 30 fok, mintha egy mediterrán országba lettünk volna. Megfogadtam az utazás előtt, hogy minden nap úszok valahol, így ez volt az első csobbanásom, de meglepően hideg volt a víz, mindössze 8 fokos, és nagyon gyorsan is mélyült, pár száz méterre már közel 400 méter mély a fjord. A Sørfjorden kezdete egy hosszú hasadék, melyben a folyót hatalmas fenyőerdők veszik körül. Itt egy újabb csoda bújik meg, a Lotefossen vízesés, amit ikervízesésnek hívnak, mert benne 2 patak egyesíti a folyamát. A 165 méter magas vízesés ebben a szűk szurdokban nagyon nagy szelet csap, és a vízpermet minden látogatót eláztat, aki átsétál az 1867-ben épült kőhídon. Még 5 óránk volt a naplementéig, így tovább tartottunk délre, a Hardangerfjord másik ágába, az Akrafjordba. Igen, egyik fjord a másik után, kész labirintus, nem könnyű eligazodni, és a nevüket megjegyezni, vagy kimondani. Norvégia partvonala mentén több mint 1000 fjord található, melyek mérete és alakja változó. A skandináv félszigetet a jégkorszakban erősen formálták a gleccserek. Ezek mély völgyeket véstek a kemény, ellenálló sziklákba, és amikor elolvadtak, a völgyeket elöntötte a tenger, kialakítva ezzel a fjordokat. Ez hozta létre a világ egyik legdrámaibb és legfestői partvonalát itt Norvégiában, amelyeket mély, keskeny fjordok jellemeznek, tornyos sziklákkal és hegyekkel körülvéve. Langfossen Norvégia egyik legimpozánsabb és az 5. legmagasabb vízesése, 612 méter magas. Elképesztő erővel zúdul le a hegyoldalon, széles, legyezőszerű alakban szétterülve. Az olvadás miatt nyár elején van a legnagyobb vízhozama, de télen szinte elapad, és nagy része befagy. A Langfossen érintetlen maradt az emberi beavatkozástól. Norvégia sok más nagy vízesésétől eltérően ide nem építettek vízerőművet, így megőrizte természetes és vad áramlását. Ez még vonzóbbá teszi, ráadásul ez a legkönnyebben megközelíthető vízesés az országban. Odda egy idilli, nyugodt kisváros a Hardangerfjord partján. Hegyek, erdők és vízesések veszik körül. Rendezett, tiszta város. Láthatóan nagyon jól élnek itt. De nem mindig volt így. Hosszú évtizedekig iparváros volt. Az alumínium és műtrágyagyártás miatt Európa egyik legszennyezettebb területe volt, ahol a nehézfémeket a fjord vizébe engedték.
A 70-es évektől azonban nagyon komolyan vették a környezetvédelmet Norvégiában, és mára a világ egyik legzöldebb országa lett. Norvégiában több mint 1000 vízesés van, ebből több mint 300 100 méternél is magasabb. Kíváncsi voltam, hogy honnan ered ez a sok zuhatag. Ahhoz, hogy ezt megértsem, egy 10 000 éves Gletscher-tóhoz látogattunk el. A Bondhusvatnet-tóhoz egy 3 kilométer hosszú turistaút vezet, ami végigköveti a tóból eredő kristálytiszta patakot. Norvégiában közel 400 000 ilyen és ehhez hasonló patak van, amik létfontosságúak az ökoszisztémának. A tavat hatalmas hegyek veszik körül, amiken több vízesés zuhan alá. A vízeséseket a távolban látszódó 31 km kiterjedésű Folgefonna Gletscher táplál. Hatalmas és olvadó jégmennyiség szunnyad a magasban, de télen maga a tó is befagy. Ezt a gyönyörű turistautat több mint 100 éve jégútnak nevezik. A múltban, amikor még nem létezett hűtőszekrény, Norvégia a világ legnagyobb jég exportálója volt. Ezen a helyszínen is feldarabolták a jeget, és lovasszánokon szállították a fjordba, hogy ott hajókra rakodják, és Európa országaiba vigyék azokat, hogy élelmiszer tartósítsanak vele. A patakok vize olyan tiszta, hogy első osztályú ivóvíznek számítanak. Norvégia vízeséseit a gleccserek és a bőséges csapadék táplálja évezredek óta. Ezekből több mint 10 000 Gletscher-tó jön létre, amelyek újabb patakok és vízesések formájában a fjordokba, majd a tengerbe ömlenek. Folyamatos körforgás ez, és végtelennek tűnő vízmennyiség, de a klímaváltozás miatt mégsem az. A Hardangerfjord újabb ágán kell átkelnünk ahhoz, hogy eljussunk Bergenbe. A fjord partján hangulatos falvak színes házikókkal és virágokkal pompáznak, amik között vitorlások cikáznak, mint egy képeslapon. Bergen felé útba esik a Steindalfossen vízesés, ami bár csak 50 méter magas, mégis nagyon népszerű, mert a vízoszlop mögött úgy sétálhatunk át, hogy nem leszünk vizesek. Tulajdonképpen bármerre is megy az ember a fjordokban, mindenhol valami csodára, lenyűgöző látványra lel. Ahogy a tenger felé közeledtünk, egyre párásabb lett a levegő, amit a laposan sütő nap sugarai szinte gicses festménnyé varázsoltak. Este 10-re érkeztünk Bergenbe, Norvégia második legnagyobb városába, ahol épp egy dugóba szaladtunk bele. Nagyon udvariasak a norvégok egyébként, és az mindenhol betartják a sebességkorlátozásokat. Nagyon nyugisan vezetnek. Egy régi magyar ismerősömhöz tartottunk, Kardos Andreához, aki közel 30 éve él Norvégiában. Velkommen, velkommen! Isten hozott titeket! Még mielőtt bemutatnám Andreát, egy kis városnézésre indultunk másnap. Bergent 7 nagy hegy veszi körül, jól védett tengeri öbölben. A fjordok kapujának is hívják, mert Norvégia leghíresebb fjordjai között terül el. Közel 1000 éve alapították, és sokáig Skandinávia legnagyobb és legfontosabb városa volt. Ma 300 000-en élnek Bergenben, nyüzsgő kulturális központ számos múzeummal, galériával és színházzal, rengeteg diákkal és egyetemmel. Tengerparti fekvése miatt a hajózás és a halászat évszázadok óta meghatározó Bergen életében. A város legismertebb látnivalója a Bryggen rakpart, ami a Hansa Szövetség fontos kereskedelmi központja volt. Az UNESCO világörökség részét képező színes faházakban anno német kereskedők dolgoztak, halat exportáltak és gabonát importáltak. A kikötő mellett található a Fisketorget, nyüzsgő halpiac, ahol az északi és norvég tenger összes hal különlegessége megtalálható. Heringtől a lazacig, kagylótól a hatalmas rákokig, és sajnos még a csukabálna is kapható, mert a norvégok még mindig vadásszák, évszázadok óta hagyomány. Így néz ki tálalva. Mi inkább a szárított és marinált halakat,
Norvég hallevest és osztrigát választottuk. Isteni volt. Bergen az esők fővárosa, de tényleg az előbb még hétágra sütött a nap, most meg már zúg az eső. De ezt az arcát is látni akartam. Európa legcsapadékosabb városa, az esernyők városa. Évente átlagosan 220 napot esik az eső. Volt, hogy egyfolytában 84 napon keresztül. De a bergenieket ez nem zavarja. Humorral, társasági élettel, zenével és sok-sok kulturális programmal vészelik át az esős napokat. És még esőben is kirándulnak. Így én is ezt tettem. A Flöjbannen-sikló Bergen egyik legnépszerűbb látnivalója, amely a városközpontból a Flöjen-hegy tetejére visz, ahol 320 méter magasból csodálhattam meg a város panorámáját. A kamerám elázott, az idő elszaladt, nekem pedig rohannom kellett vissza, mert vacsorával várt Andi. Bár a közös vacsorát lekéstem, Andi egy különlegességgel fogadott. Amikor még Norvégia szegény volt, fényűzőnek számított ez az étel, és csak a nemzeti ünnepeken vagy a jeles napokon készítették. A mai napig hagyomány is, amikor egy vendéget kínálnak vele, az a vendégszeretet norvég szimbóluma. Ez olyan, mint a tejbegríz. Römmegrötnek hívják. A römme az tejföl, a gröt pedig gríz, tehát egy ilyen tejföl-gríz. Nagyon finom. Az autentikus ünnepi fogás bárányszalonnából, báránykolbászból, hagymás krumpli salátából és egy sósperecből áll még. Mostani. Andi nagyon jól ismeri a tradíciókat, hiszen már közel 30 éve Norvégiában él. Egy kis magyar városból Turkevéről érkezett 96-ban, hogy diplomamunkát írjon az országról. Annyira megtetszett neki Norvégia, hogy úgy döntött, marad még egy pár évig dolgozni. Később majd visszamegy Magyarországra. De szerelmes lett, és így itt maradt örökre. Norvég férje van, és 2 szép lánya is született. 20 éve egy neves cipőmárkánál dolgozik vezető pozícióban. És mit szeretsz a legjobban Norvégiában? A friss levegőt, a tiszta vizet, a friss levegőt, a természetet. Engem az időjárás sem zavar, mert, mint ahogy a norvégok mondják, nincsen rossz idő, csak rossz ruházat. Ha felöltözöl, úgyhogy nem ázol bőrig, bárhová el lehet menni. Sokat is túráznak norvég barátaival, mert hogy teljesen beilleszkedett. Olyan életet él és hasonlóan gondolkodik, mint a norvégok. Sőt, Andi már évek óta nem magyarul, hanem norvégul álmodik. Minek érzed magad? Norvégnak inkább, vagy magyarnak? Hát, norvégnak. Igen. Igen. És mi hiányzik Magyarországról legjobban? Hát a család természetesen. Az együttlét, az ünnepek, hogy együtt tudjunk lenni. Az ízek is, megmondom őszintén, azért hiányzanak. 28 éve majdnem minden évben hazalátogat a szüleihez és bátyjához, satyához, aki történetesen az egyik legjobb barátom. Mindig jó testvérek voltunk, és azok is fogunk maradni. És mit éreztél, amikor hazamentél? Ahol mindig megdobban a szívem. Hát azért mégiscsak az ember otthona, a gyökerek. Még éjszaka elmentünk egy kicsit túrázni, hogy megmutassák a tengert és a kedvenc találkahelyüket. Andi férje egy iskolában dolgozik, gazdasági vezetőként. Nagyon barátságos, érdeklődő férfi. A beszélgetésünk során pedig meglepődtem, hogy milyen jól ismeri Magyarországot, sőt, még a magyar politikát is. Az ott a tenger, az északi tenger. Bár Andi az élete nagyobbik részét Norvégiában töltötte, nem felejtette el, hogy honnan jött. A hagyományokat, ünnepeket megtartja, és még a lányait is megtanította magyarul. Jó volt látni vidám személyiségét és boldog életét. There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. Bergenből közel 400 kilométeres út várt ránk. A hegyeken át a hatalmas Sognefjordot átvágva némi kerülővel a Nordfjordhoz tartottunk.
Norvégia tele van alagutakkal. Hihetetlen, de több mint 1200 közúti alagút hálózza be az országot, amelyek hossza összesen 800 kilométer. A leghosszabb 25 kilométer, amiben fényjáték is van, hogy ne legyen olyan monoton. Az ország domborzata rendkívül zord, hegyek, fjordok és mély völgyek jellemzik, amik hosszú kerülőket okoztak utazáskor. Az alagutak építésével azonban hatalmas szakaszokat rövidítettek le, egyszerűsödtek az útvonalak, csökkentve ezzel a menetidőt és biztonságosabbá téve a közlekedést. De ez nagyon sokba kerülhetett. Honnan volt ennyi pénz? Norvégia nem volt mindig ilyen gazdag, sőt, kifejezetten szegénynek számított a skandináv országok közül. A gazdaság a halászatra, a mezőgazdaságra és a hajózásra támaszkodott. 100 éve olyan nagy volt a szegénység, hogy több mint 800 000 norvég emigrált az országból az Egyesült Államokba. A nagy fordulópont az olaj- és földgáz felfedezése volt az Északi-tengeren 1969-ben. A hatalmas lelőhelyek kiaknázásával óriási bevételekhez jutott Norvégia. Ha Oroszországot nem számítjuk, Norvégia rendelkezik Európában a legnagyobb kőolaj- és földgáz tartalékkal. A hirtelen jött pénzből azonban nem felhőkarcolókat vagy luxus látnivalókat építettek. A milliárdokat bölcsen, befektetési alapokba fektette az állam, amiből a lakosság életszínvonalát emelte a magasba. Így futotta ingyenes oktatásra, magas nyugdíjra, fejlett egészségügyre, magas jövedelmekre, modern infrastruktúrára és sok-sok alagútra. Ma a világon Norvégiában a legmagasabb az életszínvonal és az életminőség. Több mint 3 óra vezetés után egy újabb kis fjordhoz értünk, ahol egy különleges látnivaló van. Vonatozni jöttünk, egy nagyon-nagyon-nagyon régi, de állítólag a világ egyik legszebb vasútvonalán. Vörös kanapék, famennyezet, füstös illatok, nosztalgikus hangulat. Ez a Flåmsbane vasút. A 100 éve épült 20 kilométeres vasútvonal ma már csak turista látványosság. Évente 1 millióan váltanak rá jegyet. De anna a teherszállítás miatt építették, hogy összekösse a fjordot az oszlói vasútvonallal. Az útvonal gyönyörű, tanyák, hófötte hegycsúcsok, mély szurdokok és festői vízesések. Az egyiknél még meg is áll a vonat, hogy meghallgassuk az erdei szellemnő énekét. A világ egyik legmeredekebb vasútvonala ez, ami 866 méter magasra visz, 20 évig építették és 20 alagutat is faragtak hozzá kézzel. Még több mint 3 órára volt innen az úti célunk, de biztos hosszabb lesz, mert a fjordokban annyi lenyűgöző hely tárul az ember elé, hogy persze, hogy megáll 20 percenként. Éjjel 10 órára értünk a Sognefjordhoz, hogy átkeljünk rajta. A Sognefjord a leghosszabb, a legmélyebb, a legnagyobb sziklákkal és hegyekkel körülötte. Félelmetes érzés volt tudni, hogy a komp alatt 800 méter mély a víz. A legmélyebb pontja a fjordnak pedig 1308 méter. A mély és tiszta fjordok vízében rengeteg a hal. A tőkehal különböző fajtái, végtelen mennyiségű hering, lazac és makrélát nem csak az emberek szeretik. A téli hónapokban a világ legintelligensebbnek tartott állatát, a gyilkos bálnákat is ide vonzza a halban gazdag víz. Gyakran találkozni a játékos, csoportokban úszó fehércsőrű delfinekkel, vagy a kisméretű, félénk disznódelfinekkel is. De nem ritkák a sziklákon lustán pihenő kikötői és szürke fókák sem. Huszonjukkal integetni is tudnak, mintha köszönnének az embereknek. De a halban gazdag víz nem csak őket vonzza, hanem Európa legnagyobb ragadozó madarát, az akár 2,5 méteres szárnyfesztávolságú, fehérfarkú sasokat is. Az apró halakat számtalan madárfaj fogyasztja, közülük az egyik legkedvesebb a komikus kinézetű atlanti pufin. A parton bukdácsoló bohócok kiváló vadászok, és púpos csőrükbe akár 10 kis hal is elfér egyszerre. A fjordok tápanyagban gazdag vizei, változatos élőhelyei és viszonylag érintetlen ökoszisztémája miatt nagyon gazdag az élővilág itt.
így nem mindegy, hogy milyen hajók közlekednek a vízen. Olyan csendben megy ez a hajó, mint egy vitorlás. Norvégiában 80 elektromos komp üzemel, mint például ez. Nem szennyezi széndioxiddal és olajjal a fjord vizét. Az ország egyébként világelső a tengeri hajózás elektromosításában. 6 óra vezetés és 350 km után megálltunk tölteni. 25 perc után újra 90%-on az aksi, és már csak fél óra az annyira várt úti cél. Egy igazi kis norvég, füves tetejű, egyszerű faházikóra vágytam a fjord partján. Olyan volt ide megérkezni, mint a Jó Reménység sziget filmemben, a kunyhómba. Valaha egy halászé volt ez a kis házikó. Rurbörnek, azaz evezős háznak nevezték az ilyen kunyhókat, amikben a halászati szezonban éltek a halászok. Jellegzetes vörös színét a festékben lévő halolaj és rozsda adta. Csendben, magányosan és minden luxust mellőzve éltek benne, gyakran hónapokig. Mindössze egy szoba, konyha és egy apró padlás volt a halászok átmeneti otthona. Mindig közelépítették a vízhez, egy kőhalomra vagy cölöpökre. Az alagsorban a csónakot, hálókat és a halzsákmányt tartották, és a WC is itt volt. A tipikus norvég fűtető kiváló természetes hőszigetelő, súlya miatt pedig jól ellenállt a nagy viharoknak is. A fű gyökerei stabil rétegé alakítják a talajt, az alatta lévő nyírfakéreg pedig elvezeti az esőt. Olcsó és könnyen hozzáférhető volt a halászoknak. Nagyon hideg! Jó reggelt, Norvégia! Norvégia szerte számos halászkunyhóból csináltak turistaszállást. Autentikus élményt nyújtanak, elvonulás és nyugalom egy festői helyen. A Nordfjord nyugalmas belső ágaiban, mintha megállt volna az idő, annyira meghitt és békés környék. Itt található a világ egyik legmeredekebb felvonója, a Luen Skylift. A kilátóból lenyűgöző panoráma nyílik a környező fjordokra, hegyekre és a gleccserekre. 1011 méter magasan vagyunk. A norvégok nagyon szeretnek túrázni, bárhol, bármilyen magasan, így itt is számos túraútvonal és via ferrata is van. A Luvatnettó egy igazi gyöngyszem, lenyűgöző édesvízű tó. Türkiszkék színét a jéghideg gleccservíz finom szemcséinek köszönheti. Sokak szerint ez Norvégia legszebb tava. Lakókocsik, kempingek és vendégházak sorakoznak a part mentén, apró csónakokkal autentikus és csendes norvég élményt nyújtva. A másik földben Norvégia egyik legrövidebb folyója, a mindössze 8 kilométeres Stryn ered. Állítólag ezt a folyót szeretik a legjobban a lazacok itt Norvégiában. A világon Norvégiában vannak a legjobb lazacos horgászvizek, így nem meglepő, hogy óriási az édesvízi és a tengeri horgászturizmus az országban. A lazacot pedig nem csak fogni, hanem enni is nagyon jó. Norvégiában több mint 1600 gleccser található, a legtöbb Európában. A globális felmelegedés miatt azonban olvadásuk felgyorsult. A Nygasbrinn gleccserhez tartunk,
ami Európa legnagyobb gleccserének, a Jostedalsbreen gleccsernek az egyik apró ága. Egy igazi serpa kísér bennünket. Ő a csoport végén van, a másik pedig legelől. Nepálból van. My name is Jamchang. Jamchan 15 éve vezet túrákat a gleccserre. Azt mondta, hogy az utóbbi 20 évben közel 1 kilométerrel húzódott vissza a jég. A Gletscher-tó mentén juthatunk a felvezető ösvényre. A tó türkisz színét és tejszerű fénytörését a gleccservíz finom szemcséi, a gleccserliszt okozza. Zavarossága ellenére lágy, steril ivóvíz. A Gletscher legmagasabb pontja 1900 méter. Mi csak 350 méter magasra gyalogolunk, de már ott is vastag jégpáncél borítja a sziklákat. Hatalmas mennyiségű jég olvad itt, ami a Gletscher alján sebes folyóként zúdul alá. Ahogy közeledünk, egyre jobban látni a jég kékes-lilás színét. A sűrű jég elnyeli a fény minden színét, kivéve a kéket. Ezért ilyen szürreális. Fölfelé, fölfelé! Mert valami csoda az, ami ott fönt van, innen látom. Évente több mint 30 000 turista látogatja meg a Gletschert. Páratlan élmény, kicsit olyan, mint egy sarkvidéki expedíció, ahol a hatalmas jégtömbben az emberek apró hangyának tűnnek. Az első serpa mindenkinek hágóvas talpat adott. Enélkül lehetetlen felkapaszkodni a meredek jéghegyre. A csoportot egy kötéllel kötik össze, így tudjuk egymást segíteni és a csúszást vagy zuhanást kivédeni. Lassú tempóban a csákjákra támaszkodva menetelünk. A sálszerű réteg a felszínen korom, szmog és mikroműanyag egyvelege, ami messze Európából került ide a légáramlatokkal. Földön túli látványt nyújtanak a mély hasadékok, bennük élénk kék vízzel. Alattunk 60 méteres a jégpáncél, de a Gletscher felső részénél ez akár 500 métert is elérheti. Körülöttünk jégdűnék és éles jégpengék váltakoznak. Félelmetes, egyben gyönyörű látvány. A hágó derekánál megpihentünk. Eddig tart a rövidebb túra. De elegendő ahhoz, hogy megértsem, mennyire fontosak a gleccserek a bolygónknak. Nagyon jó volt itt. Csodálatos élmény. És lehet, hogy 10-20 év múlva ezt már nem lehet látni. Ebben a formájában biztos nem. Az erősödő globális felmelegedés hatására a század végére a norvég gleccserek 60%-a valószínűleg el fog tűnni. Elhagytuk a kis bordó faházat, és Norvégia legkáprázatosabb fjordjához, a Geiranger fjordhoz tartottunk. A 3 órás úton át kell vágnunk a távolban látszódó magas hegyeken. Ezer méteres magasságban útunk során másodjára újra tél lett. A hófötte hegycsúcsok lábánál, a Jostedalsbreen Nemzeti Park szélén még be voltak fagyva a tavak, pedig már június volt. Elképesztően gyönyörű, mintha egy másik bolygón járnánk. Meredek szerpentineken keresztül értük el Európa legmagasabban fekvő fjord kilátóját. A Geiranger Skywalk kilátó szinte a felhőkben lebeg. 1500 méter magasan egy sziklán építették meg, alatta 500 méteres szakadékkal. Ez nem tériszonyosoknak való hely.
Mintha a mennyországból tekintenénk a földre, annak is az egyik legszebb helyére, a világörökség részét képező Geirangerfjordra. Ezt a helyszínt vártam a legjobban az út során, és végre megérkeztünk. Az apró faluban mindössze 250-en élnek. Évszázadokig csak farmerek és halászok laktak itt, teljesen elszigetelve a világtól. 150 éve kötött ki az első turistahajó, azóta 100 000-ek keresik fel. De nem a falu miatt, hanem egy bámulatos vízesés miatt, ami csak a vízről érhető el. A kékvízű fjordot 1600 méteres hegyek, hatalmas fekete sziklák és zöld erdők veszik körül. Itt található a 410 méter magas, világhírű 7 nővérvízesés. A legenda szerint a zuhatag 7 hajadon nővér, akik játékosan táncolnak a fjord túloldalán lévő, a kérővízesés udvarlására. Több mint 10 000 éve. Katartikus élmény. A Geirangerfjord méltán a világ egyik legszebb és legkülönlegesebb természeti jelensége. Monumentális mérete, mikroklímája és a magával ragadó atmoszférája teljesen elvarázsolt. Úgy éreztem, ide még vissza kell térnünk. Újra nyugatra, a tengerpart felé vettük az irányt. Talán még naplementére odaérünk Ålesundba. A fjordokon való átkelés, hegyek és völgyek közötti autózás felejthetetlen élmény, mert egyfelől csodás látvány, másfelől maga a végtelen nyugalom. Éjfélre értünk a régi halászvárosba, amit Norvégia legszebb városának tartanak. Ålesund 1904-ben teljesen leégett. Az újjáépítésének köszönheti egyedülálló szecessziós építészetét. A középkori viking ihletésű motívumok és a modern európai dizájn szokatlan keveréke. Romantikus kis utcák, színes házak díszes homlokzatokkal, tornyokkal, kovácsolt vas hidakkal, szobrokkal és a norvég népmesékben megjelenő trollokkal az utcákon. A város tényleg olyan, mint egy mesekönyvben. Nagyon helyes kisváros. Egyedülálló fekvésének köszönhetően közel vannak hozzá a hegyek, fjordok és a tenger, így kiváló túraközpont is. Június végén a nappalok hihetetlenül hosszúak, a nap éjszaka is csak kicsit süllyed a horizont alá. Télen pedig a táncoló északi fény kápráztatja el az itt élőket. 62 kilowattot töltöttünk, kb. 10 000 forintért. Ami közel 500 kilométerre lesz elegendő. Ålesund több szigeten terül el, amiket további szigetek vesznek körül, ezzel nagyon közel hozva a természetet az itt élőknek. Az egyik ilyen kis sziget az Istenek szigete, ahol mindössze 1100-an laknak. A kis halászfalu szélén áll Norvégia legszebb világító tornya. A 27 méter magas, fából készült épületet több mint 150 éve építették, és még ma is működik. Ez itt a Norvég tenger. 1260 kilométerre van innen, Izland pont szembe. 10 fokos a víz.
A parton, norvég népviseletben a kézzel hímzett, ezüst ékszerekkel díszített bűnádban sétálnak a gyermekek. A tengerben szörfösök várták a következő hullámot, miközben a sirályok kémlelték a vizet halak után lesve. Annyira idilli és nyugalmas volt, mint egy romantikus filmben. Ålesund és környéke maga a megtestesült norvég álom. A tengerparttól 2 órányi útra egy misztikus hely található. Egy keskeny völgyön halad át a népszerű hegyi út, amit egyszer csak egy hatalmas, 850 méter magas szikla torlaszol el. Trollstigen, azaz a trollok útja, épp le volt zárva az autósok elől. Az 1936-ban épített kanyargós, meredek út egy 320 méter magas vízesést is keresztez, mielőtt felérne a csúcsra. A félúton lévő kőhídról lenyűgöző kilátás nyílik a sziklákra és a zuhatagra. A legenda szerint a kővé vált mítikus lények, a trollok arca látható a sziklákban, akik a napfény hatására dermedtek meg. Innen kapta a nevét a hely. És szinte érezni lehetett a trollok tekintetét, mintha valami őserő lenne ebben a helyben. Trollstigen az egyik legnépszerűbb hegyi út Norvégiában, a drámai szépsége, komor hangulata és a lenyűgöző mérnöki munka miatt. Lekéstük az utolsó kompot. 11 óra után megáll az élet a fjordokban. A kerülő 6 óra lett volna a szálláshoz, így az autóban aludtunk. De legalább láthattam, milyen a hajnal a fjordban. A norvégok nagyon segítőkészek. A hotelnek még éjjel írtam, hogy sajnos nem érünk oda. Erre felajánlották, hogy szívesen átteszik a következő napra a foglalást, plusz költség nélkül. Ilyet még sehol nem tapasztaltam. Így öröm volt újra visszatérni a Geirangerfjordba. Amikor pár napja itt hajóztunk, kajakosokat láttam az öbölben. Szerettem volna megtapasztalni, hogy milyen a 260 méter mély fjordvizén evezni a 7 nővér vízesés lábánál. Egy sziklán fekvő régi házikóról is olvastam, látni akartam. Nagyon-nagyon meredek út fog felfelé vinni. A Skagefló hegyi farm egy 250 méter magas hegytetőre épült. Csak a víz felől meredek sziklát megmászva lehet megközelíteni. Félelmetes útvonal, minden métere nehéz és izgalmas, de megéri a fáradtságot, mert ahogy az ember felér, hihetetlen látvány fogadja. Az 1650-ben épült farmon évszázadokig elszigetelve és önellátóan éltek a családok. Zöldségeket termesztettek, bogyókat szedtek az erdőben, és állatokat tenyésztettek, kecskéket, juhokat és teheneket. Gyapjúból és sajtkészítésből éltek, amit kötélen eresztettek le a sziklákról a kereskedők hajóiba. Ritkán jártak faluba, legfeljebb esküvőre vagy keresztelőre. Mivel nincs a norvégoknak általában függönyük, ezért be lehet látni. Minden úgy volt berendezve, mint amikor 1916-ban az utolsó család elhagyta a farmot. Nagyon sok ilyen farm volt annak idején Norvégiában. A gyerekek ki voltak kötve egy kötélen, hogy még véletlenül se essenek le innen a magasból, a szakadékról.
Az ivóvíz léte kritikus volt a túléléshez az embereknek és az állatoknak is, így a források vizét kutakban gyűjtötték össze. Még ma is van benne víz, és finomabb, mint bármelyik ásványvíz a világon. A farmot második Oszkár svéd-norvég király is meglátogatta anno, így lett Skagaflu Norvégia leghíresebb farmja. Minden nap úsztam valahol. A fjordok friss vize, mintha kicserélni az ember sejtjeit, és építi az elmét is. Az utolsó napon sem hagytam ki. A fjordokat elhagyva a hegyek felé vettük az irányt, vissza Oszlóba, ami a megállókkal együtt körülbelül 8 órás út. Most már biztosan tudom, hogy a norvég fjordvidék a világ egyik legszebb helye. Lenyűgöző, változatos táj, sziklák, hófötte csúcsok, kristálytiszta öblök, lankás völgyek, gleccserek, hatalmas vízfelületek, erdők, ezernyi patak és ezernyi vízesés. Szinte érintetlen természet és kevés ember. Ennél jobbat nem igen találnak a természetkedvelők és túrázók, és nagyon tiszta is. Egy darab petpalackot sem láttam eldobva, sehol sem, egy cigarettacsikket sem. Az erdőktől kezdve a turista útvonalakon át az utcák, utak, a vidéki Norvégia az patyolattiszta. A hosszú út során nagyon kényelmes és biztonságos volt ez a Volvo C40-es. Élmény vezetni. Igazából mindent tud. Ennél jobb autó nem hiszem, hogy kell vagy létezhet. Norvégiában praktikus és olcsó az elektromos autózás. Azért több mint 900 000 elektromos autó van ebben az országban, úgyhogy 5,5 millió a lakosa. Az új autóeladásoknak 95%-a körülbelül elektromos autó. Nem veszik már sem a dízelt, sem a benzint. Ezzel az autóval fele annyiba került az út megtétele, mint ha egy hasonló méretű benzines autót tankoltunk volna. Az autó hatótávja kb. 580 km, amit nagyjából hoztunk is. A 2500 kilométeres utunk során 8 alkalommal töltöttük az akkumulátorát. Átlagosan 16 kWh volt a fogyasztás, ami nagyon jó. Az áram pedig Európában itt a legolcsóbb, hiszen az országban több mint 1600 vízerőmű van. Norvégia a világ első a megújuló energiában, a saját gáz- és olajkészleteinek köszönhetően pedig teljesen energiafüggetlen. Kétségtelen, hogy Norvégia nem csak gyönyörű, hanem az ásványi kincsei miatt is nagyon szerencsés és gazdag ország. Norvégiát a világ egyik legdrágább országának tartják. Azért ezt annyira nem éreztük. Vagy Magyarországon mentek el nagyon az árak, vagy hát csak ez az egy opció van, mert az ABC-kben vásárolni körülbelül ugyanannyiba kerül, mint Magyarországon. Persze ez attól függ, hogy mit veszünk. Az élelmiszerek ára hasonló vagy alig drágábbak, van ami még olcsóbb is, de a hús többe, az alkohol pedig sokkal többe kerül. A benzin és gázolaj ára hasonló, mint nálunk, az áram pedig sokkal olcsóbb, de már említettem miért. A szállások ára olyasmi, mint Budapesten vagy Bécsben. Egy nyaralás a fjordokban csak kicsi drágább, mint mondjuk Horvátországban. Egyébként ez az elektromos Volvo majdnem 40%-kal olcsóbb, mint Magyarországon. Azonban a szolgáltatások, szolgáltatók, lakhatás és éttermek sokkal drágábbak. Persze a fizetések nagyságrendekkel magasabbak, mint nálunk. A sávos adózás után pedig több marad az embereknek. Így nem véletlen, hogy a világ minden pontjáról jönnek ide emberek és dolgoznak. Argentínától kezdve Nepálig, de a legtöbben Lengyelországból, Litvániából és a szomszédos Svédországból jönnek dolgozni. Egy lengyel bartenderrel beszélgettem, és ő azt mondta, hogy 5-ször annyit keres itt Norvégiában, mint Lengyelországban, és ezért is jön el ide minden nyáron. A nyári, hosszú nappalok és a nagyon kellemes időjárás után novembertől februárig többnyire sötét van. Mindössze 4-5 órát van világos, és a felhős idő miatt van, hogy hetekig nem látni a napot. Talán ez az egyetlen, ami negatív Norvégiában, de ez földrajzi adottság. A visszafelé vezető út is gyönyörű volt. Útközben a közel 2500 méteres Galopigen csúcsot is megpillantottuk,
ami a Skandináv-hegység és Norvégia legmagasabb hegye. Éjfél után értünk Oszlóba, az itt élő magyar barátainkhoz, Jocihoz és Piroskához, akiket a Jó Reménység Skandináviában című videómban már bemutattam nektek. Az autót másnap igyekeztem olyan szép állapotban visszaadni, mint ahogy kaptuk. Nagyon nem akarjuk visszaadni ezt az autót, és még nagyon maradnánk itt Norvégiában. Köszönet a Volvo Autó Norvégiának és a Volvo Autó Hungáriának a C40-esért. Köszönet az objektívekért és partnerségért a Sonynak, és köszönet a felejthetetlen élményekért a norvég fjordoknak. Viszlát Norvégia, viszlát fjordok!